És tudtok nekünk visszajelzést adni azzal kapcsolatban, hogy mi okozott nehézséget nektek egyébként? Mert hogy mi ezt először csináltuk, és mint mondtam, kicsit szkeptikusan, tudtuk, hogy mennyire lesz erre egyáltalán kereslet, úgyhogy nagyon óvatosan csináltuk. De biztos, hogy tudtok nekünk tippet adni azzal kapcsolatban, hogy mi az, amit mondjuk jövőre vegyünk figyelembe, mert mit tudom én, könnyebb nektek. Vagy érthetőbb legyen, vagy nem tudom, tehát hogy van-e olyan, ami nektek esetleg gondot okozott, akár az időzítés, mert azért eléggé belecsúsztunk ebbe az év végébe, ez a május között, ez nem tudom mennyire nehéz így 11 éveskorban. Szóval, hogyha bármi olyan, amiből mi tudunk tanulni, visszajelzés, az nekünk jó lenne. Vagy ha nem volt érthető. Egy tavaszi szünet ehhez a nagy munkához, ami 30 perc, benne van a tavaszi szünet, akkor azért az praktikusan nem látszik. Ha benne van az érettségi, az kevésbé praktikus. Értem. Én igazából azt éreztem, hogy ugye többféle pályánkát is lehetett csinálni, hanganyagot írni lehetett, vagy videót csinálni, ugye, és ezek szerintem nem összehasonlíthatók. Tehát ilyen szempontból egyrészt nekünk is nehéz volt, meg vagy nektek is nehéz volt, hogy most akkor egy novella lehet nagyon jó, és egy kisfilm is lehet nagyon jó, de ettől függetlenül nem meg tudod összehasonlítani. Teljesen más van mögötte. És hogy így nehéz elbírálni. Tehát műfajilag azt mondjátok, hogy nagyon kevés. Jobban kell szűkítsük. Igen, tehát szerintem úgy konkrétabb. És behatárolható nagy volt a szabadságom. Mi jó is, meg rossz is. Igen. Jó, tehát akkor kvázi a műfai, vagy igen, a műfai meghatározás az lehetne szűkebb, illetve ne húzzuk ki májusig, ha jól értettem. Illetve az jó, hogy ennyiféle műfaj van, csak akkor esetleg... Fordulónként legyen valami vagy igen, vagy kategóriánként, nem is tudom. Azért gondoltuk egyébként már, hogy egy kicsit többen bele tudtok folyni. Tehát van, aki ebben, van, aki abban tehetséges, és hogy kvázi mindenki megtalálja benne a maga kihívását, vagy hogy tudjátok úgy osztani a feladatokat, hogy minél többen szerepet tudjátok ebbe vállalni. Tehát tulajdonképpen ez volt vele a cél. Illetve hát azt nem titkoljuk, hogy mi is nagyon-nagyon kíváncsiak voltunk, és nagyon gyakorlatilag volt egyfajta, nem azt mondom, hogy félelem, de hát hogy mégiscsak valami, hogyha szélesebb skálát kínálunk, ami a pályamunkákat vagy a pályaműveket illeti, akkor talán az jobban megmozgatja a diákokat, hiszen elvégre az egész mögött ugye az a lényeg, hogy a tanárért küzdjetek, és akkor valahogy így próbáltuk ezt belőni, és ezért kérdezzük, hogy mik a... Hogy csináljuk legközelebb. Igen. Egyébként mi szeretnénk ebből hagyományt teremteni, tehát ez nem egy ilyen egyszerű fellángolás, főleg így, hogy 24 osztály nevezett, ez számunkra meglepő volt, tehát hogy mi ennyit talán nem is vártunk országszerte. Ez a másik, hogy nem tudták, hogy hányan vannak, és azért azt jó tudni. Hogy hány közül vagyunk mi a 13-ban? 14-ből. Igen. Tehát 24-en neveztek. Én nem tudom, hozzátok, hogy jutott el egyébként az info? Tehát, hogy ti honnan tudtátok, hogy van ez? Kiúlt a plakát. Láttam a metróban. A 11-esek vették észre, tényleg? De hol? Eredetileg nem tudom. Volt a lépcsőfordulóban. Volt egy plakát az egyik lépcsőfordulóban. Itt a suliban? Igen, de én például interneten találtam, de a lépcsőfordulóban nem szoktam járni, és mert mi minden iskolának küldtünk ilyen plakátot, és minden igazgatónak írtunk egy levelet, hogy annyiban segítsen munkánkat, hogy ezeket a plakátot, ezeket kirakják az iskolában. És hát igazándiból arra a visszajelzésünk nincs, hogy ebből mennyi került ki, mi szétküldtük az ország összes iskolájába, de hát azért el tudom képzelni, hogy van aki kevésbé foglalkozik ezzel, vagy hát mondjuk egyből a kukában landol, van, aki meg mondjuk a szívén viselete annyira, hogy tényleg kirakta, aztán úgy volt vele, hogy hát lesz, ami lesz, a diákok észreveszik, és kedvet kapnak hozzá, akkor jó, ha nem, de hogy nem, tehát arról nincsen információnk, hogy ez kihez hogy jutott el. De akkor most már én azt veszem észre, hogy talán a legtöbben ezt a plakátos csatornát használták. Jó, hát ez is jó, mert akkor kvázi ezt fogjuk a jövőben is
erőltetni, anélkül, hogy mondjuk az igazgatóktól lenne visszacsatolásunk. Nekem még lenne egy építőjavaslatok. Például kíváncsi voltam, ha vennék a többi pályamunkára is, és ezt sehol nem lehetett megtalálni. Illetve ha kerestük a neten, akkor videókat megtaláltuk a magunk mellett, de... Ez abszolút jogos, igen. Most, tehát ugye van egy kis mikroszájtunk a Libri honlapján belül, bizonyára ismeritek, ahol ugye fel lehetett tölteni az anyagokat, és akkor ott most fejlesztünk ez apró fejlesztés, de egy kis oldalt, ahol ezt szépen osztályonként, csapatonként fel fogjuk tölteni. Úgyhogy ez... Bár azt kell mondjam, hogy például ami YouTube-on látható volt, arról tudtuk, hogy az egyes csapatok még egymással is értekeznek. Vagy igen, volt úgy, hogy valahogy felvették a kapcsolatot egymással ilyen, nem tudom, igen, különböző városokból, és elkezdtek. De mondjuk az fontos rész, tehát hogy a YouTube az egy pici szelete végül is az egésznek, tehát hogy ott teljesen jogosan kérdezheti az egyik osztály, hogy ez mit keres itt, amikor egy YouTube anyagát se látom, miközben ugye nyilván a háttérben teljesen más jellegű pályázatok meg beérkeztek. Ezért volt kicsit felemás, hogy akkor most vagy legyen titkos mindenkié, vagy akkor nyilvános, mert így. Mondjuk azt feltöltettek úgy is, tehát YouTube-ra feltöltettek úgy is, hogy kvázi nem mindenki látja. De hát végül is nektek ugye nincs takargatni valótok, mert nagyon-nagyon jó anyagokat készítettetek. De hogy igen, ez egy ilyen szervezésbeli kérdés, amire majd akkor erre is odafigyelek, hogy akkor ez legyen valahogy hangsúlyosabb, hogy mondjuk nem kötelező, és akkor hogy ennek értelmében, mármint hogy nem kötelező nyilvánosan, és akkor így töltsék föl, és mindenki ennek tudatában, vagy pedig akkor azt mondjuk, hogy ez egy teljesen nyílt dolog, hát ezen majd még gondolkozni fogunk. Ezt egyébként van egy díjátadógának, az aranykönyv szavazásnak van egy díjátadógálája, és az ott résztvevő vendégek is hiányolták, hogy ők nem láthattak a pályaművekből semmit, mert ott elmondtuk, hogy ezt a kampányt idén indítottuk és útjára, és ugye először díjazunk magyar nyelv és irodalomtanát, és ott például kifogásolták, hogy jó, de hát nem láthattunk volna abból valamit, amit a gyerekek beküldtek. Tehát erre, ha fölhívja az ember a figyelmet, és ha sikerül eljutatni ezt az üzenetet, akkor azért sok mindenki kíváncsi rá. Egyébként a gondolatot, amikor elkezdte, azt akartam végig mondani, hogy szeretnénk ebből hagyományt teremteni, és szeretnénk ennél minél nagyobb sajtóvisszhangot adni neki. Én azt gondolom, hogy ennek így van értelme. És kvázi ezeket, ahogy én nevezem, hétköznapi hősöket, minél nagyobb körben megmutatni, ez elég erőteljes munkát igényel. Azért kötöttük egyébként össze tulajdonképpen az aranykönyvvel, mert annak már van egy hagyománya, arra már egy picit odafigyel, tévé, rádió, sajtó, mindenki, és így kvázi ennek a farvizén tudunk nyilvánosságot adni ennek a kampánynak is. De nekem az a célom, hogy kvázi minél többen hallják erről a díjról, és azokról a tanárokról, akik ezt évről évre majd megnyerik. Te még akartál valamit mondani? De már elhangzott a gondolatom. Ugyanez volt, hogy nyilvános legyen akkor az összes, meg egy picit szűkebben a feladatok és az időkorlát. Ez a három. Akkor szerintem vagyunk el. Meg azok Ó, tényleg. Tényleg. Hoztunk egy oklevelet természetesen a tanárnőnek, illetve két osztálynak. Két osztálynak is. És hoztunk nektek egy ajándékutalványt, ami 50 000 forint, és elvásárolhatjátok együtt a Likiben. Mi a Mamutot, de nem a legközelebb eső Lidl-boltot, de mégiscsak egy nagyobb választékből 22 000 címet találtok meg egy boltban, úgyhogy úgy gondoltuk, hogy talán az egy fokkal jobb, mint hogyha a legközelebb eső Lidl-boltot választjuk, ami a Flórián téren van. Akkor a 11-es elveszett tőlem valaki? Először a tanárnő is, kérem szépen. De a tanárnőt azt küldjük. Küldjük? Akkor viszont a tanárnőnek adjam oda a 11. C-osztály? Igen, most kinyúl. Jó, akkor viszont. Köszönöm szépen, és átadom neki. És ezt is ki fogja átvenni a...
Látszik, hogy ezt dolgoztál a videókat, tehát Gratulálok munkát, ez tényleg nagyon fantasztikus. És akkor a utalmány. Azt talán ennek adok, hogy talán ez meg aztán. Nem. Ezt csodát csinálj? Nem. Köszönöm szépen. ez itt meg is áll. Ezt majd beszéljünk. Tényleg, feljön a könyvtárban. Igen. Akkor ha ezek nincs más kérdés felé, akkor mi megköszönjük szépen a részvételt is, illetve azt is, hogy most takítottatok ránk időt. Hajrá! Köszönjük a figyelmet. Én megköszönöm nektek. Megköszönjük a tanácsot.